Jó. Újra Anna és Petra videó. Ez az Anna és Petra show. Újból. Első adása. Aláfestés. Vivi. A zenét köszönjük Binét. Binét, DJ Binét. DJ Binét. Ez nagyon szarul hangzik. DJ Ja igen, menni kell a BL. műsornak, mert fogy az idő, reklám születő. Kevés időnk van, tehát a mai téma a suhanás. A mi? A suhanás. Ja, igen, suhanás. Első törvény. Első törvény a suhanásról, mindig nézz a lábad elé. Második törvény. Ne essen. Nehogy pofára essél. Harmadik. Mindig fordulj be a sarkokon, nehogy menj a saroknak. Negyedik törvény, mindig légy résen. Na igen, ez a legfontosabb. Kerekperec megmondom, légy résen, különben vége. Ne zsibbadjon a karod, kamera, légy szíves. Harmadáson meg, hogy zsibbad a karod. Na figyelj, így zsibbad a karja. Na figyelj, Stáblista. Stáblista? Á, tanár úr! Ez aranyat az ér ez a a videó! legfontosabb. Tehát ez a suhanómester, Jackie suhanás. Tanárom. Hát ez a Ez szerelmem, Yoda ez az suhanó. A ember. fele ezért ő fogja tanítani, csak úgy mondom. Mit? Hétfőtől a fele együttélést tant, a felét meg ez a Tényleg? most mondta a Judit. Az András, Köszöntjük Olivért is. Szia, Oliver! Sziasztok! Na, szóval Szóval az András, ez az egy sok dolgunk van még ma. Például az Úgyhogy Alexet is. itt az Alex is. Köszönjük. Kivel beszélgetünk? Ez egy show. De ez a mi show, minden nap van ilyen. Úristen, meg Ötödik törvény. Ötödik ebben törvény. aranyat benne van. Ötödik törvény. Ötödik törvény! Mondjad Nem már! jut eszembe. Mindig nézd meg, hogy van-e Márk, otthon gyere gyorsan tej. ide, Márk! Márk! Köszönjük. Itt van Hello. a Márk is, mondd azt, hogy hatodik törvény. Hatodik törvény. Oké, mehetsz. Lili, csak ne a plafon videózol, nem lesz jó. De nem, Balázs, gyere! Na, Balázs is! Balázs!